Történelmünk során mindig voltak olyan cégek, gyártók, modellek, amik valamiért egyszerűen nem engedték meg azt, hogy a technológia gyors fejlődésével a termékeik ugyanolyan gyorsan, teljes mértékben megváltozzanak. Az én szememben a Swift ilyen. Ahogy a múlt részben a Hyundai i30-ban is említettem, ugyanúgy egy kis autó maradt a maga 3860 mm-es hosszúságával, viszont a vezetőre sokkal jobban odafigyelnek, ezt nem csak én állítom, több ismerősnek is odaadtam, ezen felül a párom is, aki nem olyan régóta vezet, ő is azt mondja, hogy ezt az autót egyedül nagyon-nagyon nagy élmény vezetni, így is van. Számomra egy Daewoo Tikót idéz. Volt Tikónk, és évekig jártunk vele szerpentines utakon keresztül Gyergyóba. Ha egyedül mentél velem, max még egy emberre, akkor az volt a világ legjobb kis gokártja. Ez az autó is hasonló. Annak volt egy óriási hátránya, ahogy beleültetek 4-5-en, nem volt már motra, nem volt futóműve és féke. Erre az autóra ez nem jellemző. 4-5 személy esetén a fék és a futómű marad, a motor az itt is azért úgy eltünedezik a maga 82 lóerejével és 111,7 Nm nyomatékával, de valahol a helyén kell kezelni a dolgot. Tehát ezt az autót ne egy limuzinhoz hasonlítsuk. Ezt városi, maximum városkörüli rövid távokra tervezték ezt az autót, és ez így is van. Nem hazudik egyáltalán, őszinte minden egyes pillanatában. Igaz az, hogy az elmúlt 9 évben nem sokat változott, a mostani új Swift is szerintem inkább egy ráncfelvarrás lett, de tény az, hogy sokkal többen megnézik, az is, hogy ez a darázs ez ki fog nyíródni. És Porsche Cayenne-től elkezdve már mindent hallottam rá. A hátsó fele a személy szerint nekem nem tetszik annyira, a réginek szerintem sokkal vidámabb, mosolygósabb feneke volt. Ez egy kicsit durcibb valahogy a maga módján, olyan, nem tudom. Döntsétek el ti. Írjátok is meg hozzászólásból, hogy szerintetek az eleje és a hátulja közül melyik lett jobb. Óriási köszönet újra a Hino Car Expertnek, a Suzuki, SsangYong, Isuzu, Peugeot és MG forgalmazójának, hogy ideadta nekem erre a 2 hétre ezt a Suzuki Swiftet. Ha ki szeretnétek próbálni egy ilyen új Swiftet, megtaláljátok Székelyudvarhelyen, Marosvásárhelyen és Csíkszeredában is, a következő telefonszámokon vagy a weboldalon is akár tudtok regisztrálni tesztvezetésre. Pontosan 2 hete járok az autóval, eljöttünk vele ide nyaralni, Valságra, és újabb köszönet a helyszínért Borókának. Ezt a házikót itt mögöttem, amiből ki se nézitek, hogy a világ egyik legpraktikusabb kis nyaralóhelyisége. Ezt a házikót bitoroljuk már több mint egy hete, és még maradunk. Úgy döntöttük, annyira jól telik, minden közel van, zetalakigár, tudsz evezni, tudsz bobozni, amit csak akarsz. Tehát tényleg, most egy kicsit rájöttem, hogy Valság tényleg a világ közepe. 2 családnak, kisgyerekkel, abszolút kényelmes, óriási terasszal, grillezési lehetőség, minden is van. 2 fürdőszoba, mosogatógép, amit mi is azért szempontnak néztük. Itt alul találjátok meg az elérhetőségeit, tudtok foglalni nyugodtan. A mai részben ezt a Swiftet fogjuk megnézni kívülről, belülről, vezetési élményre, de mielőtt kezdenénk, iratkozz fel a YouTube csatornámra, ha még nem tetted, már majdnem 14 000-en vagyunk, és elhagytuk a 4 millió megtekintést, amiért abszolút hálás vagyok nektek. Tényleg köszi. Vágjunk is bele! Azzal, hogy hányadik generációs Swiftről beszélünk, szerintem inkább ne is foglalkozzunk. Nézzük azt, hogy ez az új Swift, és az előtti modellhez képest, ami 9 évvel ezelőtt jelent meg, tehát elég rég nem volt semmilyen frissítés, mi is változott. Találtam több ilyen Swiftet az úton, fehérben, pirosban, egymás mellé is sikerült állnom, hogy lássátok jobban a különbséget, de azért menjünk csak szépen végig rajta. Ha megnézitek előről a dizájnt, egy sokkal sportosabb, sokkal egyszerűbb és letisztultabb első órészt kapunk. Felköltözött innen a ködlámpa az első fényszóróba, és ettől lett egy ilyen sportautós, mosolygós, gonoszan mosolygós eleje. Szerintem ezért láttak bele többen Porsche Cayenne-t, vagy akár mást is. Nekem még több autó is eszembe jutott, minden esetre ezt az orrészt így eltalálni
akárki is volt, óriási gratula. Ez a födőszerű motorháztető rápakolás, mondjuk így, engem Fiat 500-ra emlékeztet. Valahogy az egésznek lett egy ilyen kedvessége, nem tudom, hogy mondjam nektek, mint hogyha ez az alsó rész egy külön autó lenne, és innen megint egy külön autó lenne, de lehet én mondok hülyességet, megnövelték a Suzuki jelünket is, most már egy 3-4 tenyérnyibe találjuk meg, masszívabb hűtőmaszkot kapunk, amitől szebb lett az autó eleje. Tényleg az az igazság, hogyha előről nézegetni szeretne az ember, bármeddig lehet, esőbe, hóba, sárba, napsütésbe. Nézzétek meg, minden szögből, akárhol parkolsz, akármilyen helyszínen, jól néz ki. Mese nincs. Ha jobban bele akarok nézni így fölülről, látszik, hogy az egész csak egy nagy játék. Tehát egy óriási szélesítés. Egy biztos, az ember, amikor autót vesz, akkor személynek is kell tetszedjen. Ez előről biztos, hogy mindenkinek tetszeni fog. Mi van a motortér alatt? Z12E motorkóddal ellátott 3 hengeres 1.2-es motor, az ezelőtti Swiftben is 1.2-es volt, csak 4 hengerrel, viszont visszavettek a lóerőből, itt 82 lóerőt kapunk, és 111,78 Nm-t. 919 kg ebben a felszereltségi szintben manuális váltóval, ez egy Spirit felszereltségi szint, de van lennébről is. Fel tud menni kilóban azt hiszem egészen 959 kilóig az automata váltóval, mindennel együtt. De, ami a lényeg, ez a motor nem önmagában dolgozik, hanem egy hibrid rendszert is kapott. Igaz, hogy nem egy óriási hibrid rendszer, viszont érzitek a segítségét. Nem rángat ez a motor sem úgy, ahogy a Hyundai tesztnél elmondtam. Ebben is. Mikor már esne vissza a fordulat annyira, hogy kezdjen beremegni minden, a hibrid rendszer segít téged. Gyorsításoknál folyamatosan rásegít, látod, hogy töltöget vissza, van egy pici akkumulátor benne, kezi csókolom. De ebből is érzik azt, hogy az új technológia már megérintette. Akármennyire a változásokat belül nem annyira vesszük észre, egy-két módosítás van, de majd meglátjátok. Haladjunk tovább az oldala fele. Igazából erre a Swiftre bárki ránézett, azt hitte, hogy ez egy gyári sportfelszereltség. Ugye a 16-os kerék, sokat hozzátesz, 16-os felnivel úgy lépi át a gödröket és az úthibákat, hogy csak-csak. Tehát kellett rá, igaz, hogy egy pici csalás ez is, hogy hirtelen teszünk egy nagyobb bacska felnit, az egész autó másképp viselkedik az úton, viszont a motor szerintem nem elég erős hozzá, hogyha nagy tempóval akarunk menni, de nem ki akar nagy tempóval menni egy ilyen autóval. Az összes autó, ne feledjétek, az összes autó Hargita megyébe hova kerül? Valamilyen sorba egy kamion mögé, vagy valami lassú jármű mögé, ami felgyűjtött maga mögé, vagy 10-et, nem tudod elhagyni. Akkor inkább fogyasszon 4 litert hibridbe, mint 14-es, van egy 500 lovad, amit nem tudsz kihasználni. Jó, ez most egy szélsőséges példa, a lényeg az, hogy az autón nagyobb felni van, szebben viselkedik a kanyarba, rosszabb úton is szebben viselkedik. Mint látjátok, ezt a szögletes ablakot berejtették egy ilyen kerekített dizájn mögé, itt belül is a géder is kerekedik, és hatalmasan sok gumigéder rá van pakolva az ajtóra az ajszigetelés miatt. Ha nem tudunk anyagot vastagítani, akkor teszünk több gédert, de megoldás, így is úgy is segít. Tovább haladva hátulra, ezt más tesztekből tudtam meg én is, a kilincset visszatették ide a hátsó ajtóra, mert a gyerekek nem érték el, és össze-vissza sározták magukat, ugye esős időben nagyon jó döntés. Itt nekem ez egy picit nem érthető, itt ez a történet, hogy itt lekanyarodik, és akkor mégis visszakanyarodik, és akkor... Tehát nem tudom, én ezt egy picit másképp oldottam volna meg. Itt ez, ne tévesszem meg senkit, ez itt nem üveg, ez itt egy fémborítás. A tengelytávunk 2450 mm, ennek ellenére azt kell mondanom, hogy könnyen be lehet ülni az autóba, és még magad mögött is elférsz. Egyáltalán nem szabad ítélkeznünk a méret miatt. Mint mondtam az elején is, ez az autó őszinte, mindig is ilyen volt, mindig is a kisautó kategóriáját erősítette, és nagyon-nagyon jó helyezéseket ért el, bármilyen versenyről beszéljünk. Emlékezzetek csak vissza, a hány Suzuki Swift döntött kupagyőzelmet, verseny, stb. Nincs is, ami osztuk, beszéljünk a hátsó felének a dizájnjáról, ami nekem valahol itt elveszett. Szép nagyban megkapjuk a Swift feliratunkat tenyérnyi méretbe. Középre ugyanúgy megvan a logónk, ide tették a tolatókamerát, aminek egy picit szebb helyet találhattak volna, de praktikus és jó végzi a dolgát. Ide kapunk egy hibrid feliratot, hogy mindenki tudja, hogy ez egy hibrid változat. Ugye most már csak így is van. A ködlámpa középen, mint a versenyautóknál. Ez itt alul
Nézzétek meg, hogy mutat, tehát egyszerűen gyönyörű. És akkor itt jön egy kisebb csomagtér, ugye? Ez akkora, amekkora, én most kivettem a kalaptartót belőle, de itt látok olyan vágóképet is, ahol van benne egy kis bicikli, sajnos a felnőtt bicikli már nem megy bele, de a gyerkőcét, picúrét azt simán bele lehetett dobni. Itt hátul ez a szigorú vonal is sokkal németesebb, mint volt. Itt ezek a kis kiegészítések, sportosítások, ez már a régin is látszott. Az autó biztonságosnak mondható, 3 csillagos, igaz az Euro NCAP törésteszt, viszont az összes vezetéssegédlet benne van. Távolságkövető tempomat, sávtartó, minden majd a beltérben meglátjátok. Ezen felül van az autónak még pár érdekes tulajdonsága, de az egyik legkomolyabb az, amit nem láttam semmilyen leírásban, hogy képes kiszagolni a jó minőségű oldalassal megpakolt fuszulka főzeléket. Nézzétek meg! Szagra jön te! Szagra jön. Na de viccet félretéve. Ahogy már megszokhattátok az utóbbi pár részből, az autó pontos matekjét, hosszúság, szélesség, magasság, minden, ami egyszer technikai adat és matek, azt a következő pár másodpercben a videó megállításával végig tudjátok olvasni. A 16 000 euró körüli alapár, ugye most már bruttóról beszélünk, a múltkori Hyundai i30 tesztben annyit tévedtem, hogy nettóban volt az ár, még egyszer elnézést mindenkitől, ezután jobban fogok figyelni. Tehát én úgy gondolom, hogy az az árcédula egy ilyen új kinézetű, ennyi technikával megpakolt autóért érthető, számomra egy picit a méret miatt értelmezhetetlen, de egy biztos. 100-szor jobb döntés, mint megvenni egy Appot, egy 107-et, vagy valami Aigo méretű cuccot, ami még annyi, mintha ebből az autóból levágnák, és árban alig van különbség ezek között. Ehhez képest. Amondó vagyok, induljunk el vele, nézzétek meg az okosságokat a beltérben, mi is változott a régihez képest, valami milyen pluszokat kaptunk. Induljunk! Reflex, egyből bekötöm magam. No, hát hogy mik az első benyomások? Tettem egy kis klímát, mert brutál meleg van, felmelegítette az autót. Csendes a kocsi, az biztos, hogy érzik, hogy 3 hengeres motorról beszélünk, változtak a körülmények, ugye ez van. Úgy vagyok vele, hogy ahogy elindul vele az ember, már nincsen semmi gond, de így azért helybe érződik, hogy egy picit remegősebb a történet, de maga az érzés a régihez képest. Annyiban változott a műszerfalunk, hogy egy picit sportosított, maga a fordulatszám külön még be is van keretezve. A kormányunkban, mintha csak ez a betét lenne kicserélve, de nagyon jó fogású, tényleg semmilyen panaszunk nincs, a bőrérzésünk megvan. Természetesen mindenünk kopogós, a szemünknek szép, de tudjuk, hogy kopog minden. Mentünk az autóval rossz úton többször is, és egyáltalán nem recseg, nem ropog, úgyhogy össze van rakva rendesen, valószínűleg, hogy az illesztések azok mind puhák. A szellőzők kerültek más helyre, eltűntek a régi karika szellőzők, amiket ismerhettünk nagyon sok autóból, most már tényleg egy olyan általános dolog lett. A tabletünk az felkerült ide szemmagasságba, tudja kábel nélkül az Apple CarPlay-t, az Android autót, nem túl gyors, ezt bevallom. Tehát én csodálkozok mindig, hogy miért egy ilyen dolgon spórolnak, amit az emberek többet is használnak, próbálgatnak, inkább valami máson kéne. Ami egy kivételesen gyönyörű, szép dolog és megoldás, ez a klímaegység. Tehát ezt szerintem sok más autó is megirigyelhetné. Nagyon finomak a gombjai, éppen csak, hogy hozzá kell érjen az ember. Tökéletesen lehet tudni anélkül, hogy oda néznél. Tompított minden, érzed, hogy olyan finoman van az egész kitalálva. Nagyon-nagyon-nagyon szuper. Ez a kis vasnak tűnő rész itt középen, vagy alumínium, szárcsiszolt, ez is úgy tetszik a szemednek. Maguk a formák, minden olyan vidám. Az ülés az sokkal jobb tartású, mint amilyen volt a régi, ez biztos. Maga a húzat is egyáltalán nem izzadós, mondom, többet mentünk az autóval, most már 325 km-nél tartok, de tényleg semmilyen panaszom nincs ebből a szempontból. 6,6 literes átlagfogyasztásom van nekem. Ez forgatásos kilométer, 90%-ban város, egyetlen egy utam volt vele, ami 50 km volt, ami egy picit de onnan egy 10-szer megálltam oda-vissza, előre-hátra, hogy
Na, ez egyáltalán nem reális. 4 liter körül ki lehet hozni ezt az autót. 4 liter körül, ami nem semmi. Kicsi motor, ugye hibrid, tényleg rendben van. 5 fokozatú manuális váltónk van ebben a felszereltségi színben. Induljunk is, ahogy közben érezzük. Itt alul töltők, hada, startstoppos rendszerünk van. Ugye, már ilyen kulcsot kapunk ehhez, egy ilyen kis matchbox-szerű kulcstartó tényleg, szó szerint. Nem mondó vagyok, hogy induljunk el erről a csodás helyszínről, ahová rendesen öröm minden nap visszajönni. El tudnám képzelni, hogy itt lakjak komolyan. Tudja, hogy vissza fogok ide térni. Pont jó, kicsi eldugott, mégis közel van az úthoz, a gáthoz, mindenhez. Nézzetek meg, most ilyen jó makadán úton megyünk, köves, kavicsos. A klímát is kiveszem, hogy ne legyen semmi hangunk. Jön az off, jó. Semmi. És jó a gázreakció. Azonnal ezt a 919 kilós kasznit nagyon-nagyon gondmentesen tudja repíteni. És egyedül, mint ahogy kintről is említettem, ez az autó egy élmény. Tehát olyan szinten tudsz vele finoman ficánkolni, beledobod a kanyarba, jól tapad a 16-os kerekekkel, a futómű nagyon-nagyon jó, fékre jó reagál, szépen megy. Jelzi a váltásokat természetesen, itt van egy kis computerboard, ahol mutatja azt is, hogy mikor tölt vissza, mikor használja a hibrid rendszert, de mindent is meg tudsz benne nézni. Igaz, hogy nem az a fű, de milyen szép grafika, de jó a szemnek, azt már többször megfigyeltem, hogy nagyon jól látom azonnal, tehát nem kell keresgéljek semmit rajta. Visszaváltás is. Van motorfék, igaz, hogy 3 hengeres motorfék, de van. És a kormány az kivételes. Suhansz vele nyugodtan, 70-80-nal. Lassítsunk itt valakit, nehogy kivasoljon. De tényleg, azt, amit egy ilyen kis autónak tudnia kell, hogy ficánkolós legyen, játékos legyen, pörgős legyen, nagyon tudja. Jó a kilátásod, nagy tükröket kapunk, szélzaj az hátulról kezd bejönni a 70 fölött csomagtartónál. Na, valahol meg kellett ugye fogni a pénzt. Úgy, hogy vezettem a régit is, az az igazság, hogy ez az autó a futóműve miatt és a nagyobb felnik miatt egy stabilabb autónak érződik. Talán a régibe, ami tetszett, az az, hogy 100 fölött másképp reagált a motor, más volt a fordulat, valahogy az a 4 henger azért az 4 henger. De egyáltalán nincs panaszunk. Hányszor kell ezt az autót 100 felé pörgessük, őszintén, csak gondoljunk bele. Egyszer nem mentem még 80-nál jobban, mióta elindultunk. Faja, hegyi szerpentines utak, ez erre van kitalálva, hogyha egyedül tudsz menni vele gyorsan, hát város között természetesen praktikus, tudsz vele parkolni, nagyon keveset fogyaszt, jól is néz ki, meg is nézik, van hova pakoljál, főleg ha a hátsó ülést nem használjátok, akkor aztán főleg ledöntött ülésekkel. De nekem valahogy erre a kis kiruccanásra is imádom, hogy ezzel mozdulhatok ki. Tényleg. Nem egy nagy batárt kell terelgessek ide-oda, és arra, amire kell, bőven jó. Tehát nem jön, hogy jobban nyomjad a szemét ennél. Tehát hova? Élvezed a tájat, jóképű kanyarok vannak, valaki levágta, akkor meg is haltál, úgyhogy érdemes azért azt a 60-70-es tempót nem nagyon fölülmúlni szerintem. 5-ösbe, látástól Mikulásig, ameddig akarod, addig megy, rángatás nélkül. És ennyicske idő alatt itt is vagyunk már az Etalaki-Gáti zónába, úgyhogy át is fogom tenni a fejkamerát. Nézzétek meg, milyen szépen szalad. És nem mintha fontos lenne, de nézzünk egy ilyen 100-110-es tempónál mondjuk, milyen fordulaton megy. Automata váltóval is lehet választani, az 6 fokozatú,
hogyha jól emlékszem. Ez 5 fokozatú, ez a manuális, de ez az igazi retrós autós érzés, amikor vissza tudsz váltani, te döntöd el, hogy hó menjen, hó ne menjen, ne ő gondolkozzon helyette, te kitalálod szépen. Van itt egy kis toppunk, de rendesen benne van a gényeibe a gyorsaság. Ugye a Swift szó maga is fürgét jelent, úgyhogy nem hiába adták neki ezt a nevet. Ez az autó, ez fürge akar lenni. Még ha nem is szuper fürge, de fürge. Kiha ezek itt vajon mit akarnak csinálni? Megállt, mindjárt csinál egy balesetet. Nézzétek, de gyönyörű a tó, most is eveznek az emberkék rajta. Imádom ezt a környéket. Nagyon szépen mozdul, stabil a futómű, nem dőlingél, jó az üléstartás, tényleg. És azon a gyönyörű, már svájci minőségi úton tényleg olyan érzés menni vele, hogy na adlám át. 3-asba voltam, 4-esből ment volna az előzés. Nézzünk közben fordulatszámokat, tehát 70-nél 1600-as fordulat 5-ösbe, 80-nál 2000-es fordulat, ...90-nél 2200, nézzük egy 100-asig. Fel tudjuk-e tornászni? De hanem visszafele megnézzük. Nem stresszelem a kezdősofőrt itt előttünk. Látom, ki van téve a felkiáltójel, úgyhogy nem toljuk bele semmilyen hülyeségbe. Minden esetre az ajsztiketelés az már hallatszik. Ilyen. Tehát én amondó vagyok, hogy hátulról jön minden, itt az elejét azt szépen megoldották, és amúgy sem feltételezték azt, hogy 90-100-zal fogunk járni ezzel az autóval szerintem. Egyáltalán. Amúgy a kormányon a gombok minden kéz alatt van, itt van egyből a sávtartó, kibekapcsolás, érzékelés, első radar, itt van egy kis gombocska a műszerfalon, amivel ki tudom kapcsolni a táblafelismerést, távolságkövető tempomatot innen azonnal tudom aktiválni, egyből onnan már csak pöcögtetem fel a sebességeket. Szóval ez az autó, ez nagyon-nagyon praktikusra van kitalálva, innen mindent is tudunk vezérelni, közben átlőjük a navit, 1-2 másodperc be is töltötte. Ide született ez az autó, erre a szakaszra, én amondó vagyok ez. Erre a hegyi, vékony, kacskaringós részre. Finoman odalépsz 5-ösből, kihúz a kanyarból. Bocsi, hogy ilyen orrhangom van, csak... Bocsi, hogy ilyen orrhangom van, csak ez a hegyi levegő, ez megcsinált. Na és nézzétek meg dombra, hogy előzzük le 4-esbe. Most már 100-as fordulatunkat is meg tudjuk nézni. 2500. Ennyinél van 100-on. Nagyon szépen magabiztosan megy. Itt már azért zajosabb a történet.
felismerőnk folyamatosan figyelmeztet. De egy nagyon dinamikus fürgeautó, tehát mese nincs. Minden gondolkodás nélkül szépen teszi a dolgát, oda megy, ahova akarod, szépen reagál minden. És tényleg, mikor már felvett egy bizonyos sebességet, nagy kerekek, kaszni, alacsony a súlypont, ugye könnyű az autó, olyan, mintha motorral tulajdonképpen csak terelgetnéd a gépet egy az egybe. Nagy élmény minden esetre. Jobb, mint egy felekkora autóval menni, az biztos. Kis autók között ez nagyon rendben van. Tart az ülés, belefeküdhetek nyugodtan az S-kanyarba. Nézzétek meg, csak lazán. Tűröm bele. Hát ez egy jó kocsi. És így, hogy most már van egy pici helyünk, tegyük fordulatra a történetet. Nézzük csak meg. Nem megyünk gyorsan, 90 a határunk, annál jobban nem nyomjuk fel, de azt, amennyire magabiztosan és élvezetesen lehet telegetni, hát az megérdemel egy külön próbát, tényleg, teszteljétek meg. Érdemes. Hopp, és kijött az üzemanyagunk, úgyhogy hamarosan tankolnunk kell a kicsikébe, mert ugye nem lehet örökké büntetlenül nyomni a szemét. De ez is, ahogy ide bedobod ebbe az S-kanyarba, nézzétek meg. És semmi. És padlóval jössz ki belőle 80-na. Miről beszélgetünk? Hát ez rendben van. Ez stabilra sikerült. Fú, ezen a tájon. És maga ez az úthiba, futómű történet, ami szerintem nagyon megkülönbözteti más kis autóktól, hogy egy nagyobb autónak érzett futómű szempontból, ha zajszigetelés szempontból nem is, motor szempontból nem is, kényelem szempontból sem talán, inkább azt mondanám, hogy sportosabb. De hogy a futómű milyen jó dolgozza ki ezeket a hibákat, de milyen nyugodtan mehetsz, és ettől a kormányzásod mennyire tökéletes érzésű lesz, az csak ez az autó tudja szerintem, legalábbis ebben a kombinációban. Eszméletlen jó. És ahogy elmondtam a kinti résznél, hova kerül minden autó? Mivel csak egy sávunk van, egy kamion mögé valahol. Várva a pillanatot, hogy valahogy megelőzze. Egy faszállító, ugye? Összességében azt tudom mondani, hogy kezdőautónak nehéz ennél jobbat találni, főleg a kisebb vetéltársaihoz képest, mint ahogy felsoroltam már nektek. Árban nem az a világ vége, kinézetre nagyon szép, mindenki megnézi, vezetési élményre 100-ig, főleg ezen a környéken, ahol mi élünk, lájtos szerpentines utakon, beleszállt egy darázs újra a fejembe. Nagyon nagy élmény lesz, úgyhogy próbáljátok ki. Mindenképp egy tesztvezetés megérdemel az autó, mielőtt másnál döntést hoznátok. Keressétek a Hinode Car Expertet bizalommal, Székelyudvarhelyen, Marosvásárhelyen vagy Csíkszeredában. Az alábbi elérhetőségeken tudtok is programálni tesztvezetést, ajánlatot kérni,
valamint a weboldalon ezt mind online is el tudjátok intézni. Köszönöm szépen mindenkinek, aki ma velem tartott ebben a Swiftes videóban. Következő részben egy érdekességgel készülök, ami egész világújdonságnak számít. Engem nagyon-nagyon meggyőzött. Tudom, hogy ez titeket nem lep meg. Engem minden újdonság meggyőz, ez igaz, de vannak, amik különösen, ezt különösen maga 190 lóerejével, de majd meglátjátok a következő részben. Addig is vigyázzatok magatokra, jó autózást, sziasztok!